Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Ma egy ilyen földhöz ragadottabb adás lesz, vagy földhöz... Nagyon kértétek adás. Úristen, Sky Active kontra földhöz ragadt? Igen. Nem. Csak hogy a golf kategória kontra golf kategória. Hogy az átlag emberek számára inkább érdekes autó. És ezt beszélgettük a Csabival, hogy az átlag emberek számára inkább érdekes, viszont már szerintem az átlag emberek számára sem nagyon megvásárolható. Érdekes, csak megfizethetetlen. Hát ugye most minden drága. Pont a múltkor néztem meg a Volt egy ilyen autós műsor. Dacia Docker, amire azt gondoltam, hogy marha olcsó autó, 4,6 millióról indul. Oh. Tehát, hogy ahhoz képest, ezek meg már, ha jól felszerelt 10. Őrület. Igen. Hát de amíg az euró, de nem menjünk el ebbe az irányba, ez nem arra szól a műsor. Szóval milyen autóink vannak? Van egy Golfunk, 8-as, azt mondta Jani, hogy régen látott ilyen csúnya autót, és ezt direkt feléd mondom, és itt át is adom neki a szót. Igen. Mutasd be kérlek az új Golfot. A legutolsó, amitől nagyon meglepődtem, és szerintem bűronda, az a új Mini Clubman, az valami elképesztő. Azt gondoltam, hogy meg fogom szokni évek alatt, hogy tesztelgetem arra. És a szembe szomszédunknak van egy, bármikor meglátom, hogy hazajönnek, vagy kitoladnak, vagy összerezzenek, hogy az milyen ronda autó. De jó, milyen szar lehet, mikor kutyát sétáltat, kimegy és... Nem, általában a Clubman benne áll a garázsban egy másik mini. Igen, azért mondom, amikor a kis van egy másik miniük, a kicsi az szerintem tök jó. Lehet, ő is tudja, hogy ronda, és ezért rejtegeti. Nem. Szóval az volt, ami hasonló érzéseket váltott ki belőlem, mint most ez biztos kiváló autó, mert majdnem minden generációs Golf az általában a kategóriai vonalát képviselte, reméljük ez is, bár végig nem írtam benne tartósan. Akkor megláttam, mert főleg ebbe a színbe így. Pedig nekem ez a szürke szín alapvetően még tetszene is. Nekem az a nagyon furcsa, hogy biztos, hogy valami elérhetőbb felszereltség, és akkor óvatosan fogalmaztam, mert ekkora felnit szerintem, hogy ja igen, a mai világban ez már pótkeréknek szám. A cappuccinon. Ja, de tényleg, azon volt ekkora. Ez 17-es, nem? Mi? Szerintem 16. Nem látok el odáig, mert süt a nap. Majd mindjárt megnézzük, de minden esetre valószínűleg van ennél képből, hogy jó legyen. De nincs felirat? Ez a magyar útkivitel. Ha már ott jársz, nézd meg, milyen gumi van. 16-os. 16-os, Turanza. Zoli papának nem mondjátok már. Ez manapság azért relatív alap. Igen. És visszajöttem a képbe. A 208R2-n is már homolog a 17-es, de mindegy. Ez igen. Egy fontos hír volt a Golf szempontjából. Na igen. De hogy azért ez még mindig egy meghatározó jármű. Azt gondolom, hogy igen. És általában ugye a konkurencia, sőt régen azt tudjuk is, hogy mondjuk a koreaiak úgy fejleszgettek, hogy még Genfi autószalonon láttam, amikor bemutatták az új Golfot, hogy koreai és kínai izék így nyitogatták, méregették, az nagyon vicces volt, meg másztak alá. Tehát, hogy azért ehhez mérik a kategóriát, reméljük, hogy az új is annyira jó, hogy lehet is ezt a hagyományt megtartani. Milyen motorral hoztad? Ez az új 1.5-ös TSI, ugye a 1.4 TSI az szép lassan kikopott a kínálatból, és akkor az 1.5-ös TSI, de nem a legerősebb, ez 130 lovas, ha jól emlékszem. Tehát ez tényleg az alapmotor gyakorlatilag bele. Ugye ez az, ami tud hengerle kapcsolást is, meg ilyen csodaságokat. Más modellekben már próbáltuk, például Octaviába próbáltuk, úgyhogy szerintem alapvetően ez egy jó motor. És ugye kicsit hasonló a kettő, mert ez nem a Sky Active-ból nem a legnagyobb 184 lovas, hanem ez a 150 lovas, most van egy ilyen kisebb. Magyaroknak való? Hát nem, csak hogy egy kicsit más a hangolása, mert szerintem tök fölösleges. Ha valaki a fogyasztásra megy rá, hogy már pedig ezek az autók arról szólnak, akkor hogy most 180 lovas úgyse használ belőle 100-nál többet nagyjából soha. Ezt szoktam nézni egyébként, ugye a saját Megane RS-ben van teljesítmény szintet így, és mindig azt bekapcsolom, mert nézem azt is, hogy milyen a hőmérsékletek, de ott van a grafikon, hogy mennyi newtonmétert vesznek, meg hány lóerőt. És akkor mész mondjuk a M0-áson és 25 lóerővel mész, akkor mindig úgy átgondolom, hogy nagyon kell a 280. Tehát, hogy... Csabi,
golf, mint olyan, játszott-e valaha szerepet az életedben, vagy ez kimaradt? Hát itt mentünk a legtöbb golffal, szerintem annál több golfot én nem vezettem sehol. Az elég is volt. Elég igazándiból, úgyhogy pont azért nem is várok tőle nagyon nagy meglepetést, egy ilyen a színéhez hasonló viselkedésre gondolok. Tehát ilyen szürke, ilyen mindenből az erős átlag. Én számomra a golf az azt tudja, főleg ez az átlagmodell. Igen, ez nem egy R480. A legszürkébb szürke. Ezzel nem bántom meg, mert viszont semmiben sem rossz. Tehát, hogy mindenben hoz egy nagyon erős, középszint fölötti valamit, tehát azért ez a kategóriájában mindent ehhez mérnek, a térkínálattól kezdve a menetkomfortot, a mindent ehhez mérnek. Igen, annyit ültem benne, hogy amikor elhoztam, hogy az feltűnt, hogy tehát a menetkomfort most így mondtad, hogy az elég jó, meg csöndes. Tehát nem feltétlen fontos ez most itt, de... Nem, de hogy alapvetően ez egy referenciaautó, nekünk is szerintem egy referenciaautónak pont szuper lesz itt most. Játszátok le, nem tudom mi ez, de hasonlítani, hogy keresgélek majd időket. Egy új referenciához. Igen, eldöntheted, hogy ki kezdi referálás. A Golf 8-hoz. Referáljak egyet? Ha kívánod? Most, hogy elmondtam, mennyire tetszik. Kívánod? Olyan csúnya, hogy már mennék vele. Jó, legyen. Hajrá! Ezt is melegítjük? Hát ezt neked kell eldöntened, János. Te értesz hozzá. Igen. Ki az autós újságíró? Nagyon szépek benne a kijelzők, azt nem mondtuk. Számunkra most az is hasznos. Lesz időd nézni. És már minden miért csipog. Viszont ennél a Golf generációváltásnál most úgy legalább egy icipicit látszik rajta, hogy ez már nem az, ami a 7-es volt. Tehát értem igen, ez alatt, hogy igen. Az, hogy ott az a 4-5-6-7, mindig volt egy nüanszváltozás, de azért nem mondanám, hogy megrázta a földet. Hát ez se, de itt legalább messziről látod, hogy ez más. Főleg a hátulján. Hátulja az majd, amikor elmegy, majd nézd meg. Nem mondom, hogy az a változás az jó irányban történt, de más. Változás. Igen. Mondjuk nemrég olvastam egy nagyon tetszetős idézetet, hogy változtatni... A gazdaságos vezetés asszisztenst bekapcsolja? Mindenféleképpen. Változtatni könnyű, csak jobbá tenni nehéz. Bizony, és ez mennyire igaz. Igen. Aha. Hát más a hátulja. Más. Álmukból fölébresztve fejlesztették. Na, milyen érdekes, hogy egy ilyen középszintű járműnél nincs tömeg, tehát ezt látjuk, itt nincs a kamerák mögött 800 ember. Az importőrt kevesen képviselik itt a helyszínen. Azt kell mondanom, hogy a kanyarban nem megy rosszul. Szerintem nem lesz mit nézni. Mire gondolsz? Hát arra, hogy... Esemény? Esemény. Ja. Tehát szerintem ez idézőjelben hülye biztos autó. Ez most nem az, hogy a Janitól se, de hogy... Nem az a Janitól se, de... De hogy ez pont arra van hangolva ez az autó szerintem, hogy ez mindent is tud. Igen. Meg mindent is kibír. Aztán lehet, hogy meglep. Figyelj, nem mozogál majd annyira lassan. Én nem tudom, melyik része tetszik kevésbé, az eleje vagy a hátulja. Lehúzta János mindez összes ablakot. Majd megkapjuk a nézőktől, hogy a légen azért nem ment. Igen. Ott maradtak a tizedek, tesó. Ez olyan érdekes, mert az aktuális póló szerintem kifejezetten szép, ha lehet azt mondani. Így van. Ez nem adta. Igen, nekem se tetszik egyébként, tehát hiába azt hittem, hogy Jani túloz, de most már így kétszer megnézve. Hát... Pedig nem egy megosztó karakter, csak mégis. Főleg úgy, hogy ahogy mondtad, azért a 4-5-6-7, tehát hogy az előzők, azok nekem úgy mindig olyan elfogadható formavilágúak voltak. Igen, és egy GT vagy egy R-nak úgy kiállása is van, az úgy. Igen. Hát nem veti szét az erőna. Igen, tehát az első ideje 53,119, összidő 1 perc 40,088. Tehát változtatni könnyű, csak jobbá tenni nehéz című idézetre
És a Mazda 3-nak az 52.1-es ideje, amit megkérdeztél, a 274. időhöz képest, ez 30 hellyel van hátrébb. És hát nagyon sok 1 liter pont nulla megveri, de Pumák, Fiesták, Skoda Scala 1 turbo, Honda Civic 1 liter turbo, Nissan Leaf villanyból, tehát... Figyelj, nem mindenki szereti a fűszeres ételt, ezen gondolkozom, ez se az. Tehát, hogy ez egy ilyen sótlan. János, milyen volt az élmény? Nekem marhára tetszett. Azt a mindenit. Na, eddig akkor másik műsort néztünk, kérem kapcsolja ki. Nem, hát ugye nincs benne motor, de ugye utcára... János az őszinte. Ez utcára szerintem tehát jó választás ez a motor, mert tényleg keveset fogyaszt, ide narhára kevés, viszont nagyon jó egyensúly van az autó, tehát hogy nagyon könnyű irányítani, csak hát ez a gumiválasztás, ez olyan, mintha magunkkal akartunk volna kitolni. Tehát az, hogy ennyire magas profilú, meg ennyire semmilyen tapadású gumi, ez biztos jó eko szempontból, de ide szerintem csak a gumi ront rajta, mert amúgy maga a kocsinak az egyensúlya, meg a viselkedése szerintem tök jó. Tehát... Mi mást éreztünk, Csabi? Nézd meg, hát ha te is úgy jössz vissza, hogy mosolyal az arcodon. Nézzük meg. Az időd egyébként, kedves Jánosom, 53.119, ami hát nézegettünk Mazda 3-at korábbit, az 52.1, tehát hogy azért annál jóval arrébb van egy 30 hellyel, és hát elég sok 1 literes kocsi megveri, meg ilyen 1.6 szívók, mint például Vitara, Puma 1 liter, és még sorolhatnám a Scalákat. Hát, de a Vitara is szerintem legalább 400 kilóval könnyebb mondjuk ennél. Ja. Látom, hogy próbálták a hátulját úgy megvalósítani, mint ahogy egy Touareg van mondjuk, hogy valamilyen új irányzatot venni, de hát ez... Lehet, hogy észrevette a csalásomat. Előbbről rajtolsz, mi? Nem, átállítottam Echo-nak. Ja? Gondoltam, tudod, van ilyen módválasztó, és visszaállítottam Echo-ra. Hát azért csak megnézi, mivel megy. Ja, iszonyat a menürendszere, meg minden egy nagyon újszerű az egész, ugye minden látszik ilyen okos telefonhoz kitalált. Nagyon szép grafikák. Hát az most már az elmúlt években, mióta csináltunk tekerőt is, akkor azért láttam mellette csodákat. De hogy ez tényleg szép, meg nagyon jól kitalált. Tehát, hogy ennek inkább az a húzó ereje manapság már, ugye. Nem amiatt fognak Golfot venni már, hogy miért megyek a kocson. Nyilván. Ami érdekes volt, hogy nagyon szépen jön le a sikánról. Nincs utópattogás. Tök szépen mozog. Tehát, hogy... És innen lehetett kigyorsítani. Igen. Tehát, hogy egy ilyen nagyon sejmesen megy, csak nem gyors, mert annyira semmilyen gumi van rajta. Indián nevén alul motorizált. Hát meg a tapadás is alul van múlva. Azért ennél sokkal jobb gumival szerintem meg nagyobb felnével meg lehet venni, csak ki kell x-elni a extra is. Meg hát annyival több pénzt kell odavinni azt a felséget. Nem csak totószelvény. Igen, de ugye ebben is ez egy jó felszerelt kocsi lesz. Igen. Tehát, hogy igen. Csabi mondta a köröd alatt, hogy nem lehet semmit várni, mert hogy ez ugyanolyan lesz ez a kör, mint a színe, hogy ilyen eseménytelen szürke. Igen, de egyébként meg végigcsinálja a dolgát tökéletesen. Nekem azt tetszik, ha nem meghalsz egy körön. Hát meg az alapvetően azért az elmúlt hetekből itt tanulva, hogy ha már nem kell valamivel harcolni, az már jó hír lassan. Tehát, hogy egy ilyen autót sokkal inkább szívesebben bízok a emberekre, hogy 53,144 összidő, mint mondjuk egy 1 perc 40,283. Kérlek szépen 1/10-del nyeltél egy körön, és 2,5 két körön. Tehát, hogy valószínűleg azért ki van autózva. Az ekogomb. Az ekogomb. Hozta az eredményt az ekogomb. Mondom, tehát ha azt kéne mondani, hogy vegyenek ilyen furcsán fékezgető Ford Kugát, vagy ezt, akkor 100-szor inkább ezt. Hát nyilván. Ezzel sokkal nagyobb biztonságban vannak, hiába az van megokosítva, hogy majd megvéd mindentől. Hát itt megvédett benneteket elég sokszor.
Nem kértük, de ő megvédett. Igen. Megfontoltan jön vissza Csabi, nem sietve. Nem. Szürkén. Szürkén visszajött, még a klímát élvezi egy picit. Ha működne. Akkor lehet, hogy elkopom azt is élve. Lehet, hogy azt is levette. Nyomogattad a módválasztót? Nem. Király! Ezt a rohadt szemet. Átkapcsolta neked Echo-ra, azért nem ment a klímas. Igen. Bocsi. Eleve utálom az ilyet, és szerintem közlekedésileg, vagy hát biztonság tekintetében, közlekedés biztonság tekintetében kifejezetten rossz, hogy nincs az autóban egy tetves gomb, se csak az érintő kijelző, és mindent onnan kell állítani. Én ezzel az irányzattal egyáltalán nem értek egyet, értem, hogy a gyártók ezt erőltetik, mert sokkal olcsóbb csak egy kijelzőt rakni, aztán majd szoftverből megoldják, mint hogy valódi gombokat, viszont hogy nem tud semmit egyből kapcsolni, mindenhez oda kell nézni, meg úgy tudod állítani, ez szerintem abszolút én ezt betiltanám, hogy egész őszinte legyek. Hát ez mindegyikben így van. Meg ebben van módgálagasztó, tehát van ott lent középen. Milyen mód? Hát, hogy milyen vezetési módot az lehet, de például klímakapcsoló, meg hővízés, semmi hát nincsen. Azt én is annyit verem a talizmánnak a kijelzőjét. Borzalmas. Most már mindegyik ilyen. Egyébként kiautóztátok a járművet, mert 1/10 különbség van köztetek egy körön és 2/10 két körön. Tehát, Hát és én ezt Echo-ba. Igen. De hát nem fogott vissza a klíma. Nem. Micsoda, ő nyert, mert berakott szegénynek Echo-ba is, még így is. Milyen a nem létező élmény? Szerintem jó, tehát tényleg kiszámítható, mert nem történik benne semmi váratlan. Hát azt mondtam, hogy ha a Kugához kell, mint másik új autóhoz hasonlítani, mennyivel biztonságosabb? Hát sokkal. Sokkal, mert ebbe bármit csinálhatsz, az autó az majd megoldja. Igazándiból nagyon lágy a futómű, nem csak a gumi túl ballonos, de a futómű is olyan ringatózós, tehát ennek a Kugának is sokkal keményebb volt ehhez képest a rugózása. Ami magyar utakon valószínűleg jó, szép nagy színes kijelző van benne, de igazándiból kérdezted múlt héten, hogy mit választanék, hát én biztos, hogy valami olyat, amitől valami autónak valami színe, szaga, íze van, tehát ez egy ilyen szürke. Térjünk át a pirosra, hát az nem elég szürke. Igen. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Térjünk át a pirosra, és mielőtt le 10 milliózzuk, nincs 10 millió, János utána nézett. Amellett, hogy nincs 10 millió, milyen értékeket képvisel, miközben egyébként tornádó van a fejünk fölött. Igen, mit kell tudnunk a Mazda 3-ról? Amellett, hogy formavilágban egyébként ez teljesen jól kinyitott elgyő. Igen. A hátulja kicsit furi, szerintem. Nekem az egész forma nagyon tetszik. Tehát, ha már nem tetszett nekünk a Volkswagen, akkor mondjuk, hogy ez meg nekem legalább tetszik. János, mit kell pontosan tudni? Ez egy Mazda 3 új. És ugye a Skyactiv motorból ugye van 122 lovas, és eddig volt a Skyactiv X-ből a 180 lovas, 184 azt hiszem, és akkor most a kettő közé bekerült egy 150 lovas, ami ugye csak annyi másképp van hangolva. Szerintem ugye már mentünk 122 lovassal, és ezért lesz egy érdekes, hogy mit tud a plusz teljesítmény miatt, meg én azért akartam, mert mindig is a Mazda 3-asok, azok szerintem jól kanyarodtak, hiába most ez a Skyactiv éra ugye arról szól leginkább a Mazdánál, hogy takarékoskodunk, és teljesen más irányba gondoljuk el azt, hogy lesz környezet kímélő egy modell, tehát ők nem hibrideket gyártottak, bár most már van teljesen elektromos modelljük pont mostantól, de megmaradt ez a régi, még talán emlékszem rá, zoom vezetési élmény, amit még a Mazda 6-tal, még 2003-ban találták ki. Szerintem ezekben tök jó a kéziváltó, ha ez az. Majd ki fog derülni. Igen, nem most látom először, tehát, hogy, de tök jó a futómű, tehát ezekkel általában egy jó lendületesen lehet menni. Érdekes lesz, főleg így, hogy most már a Golf nem ment egy annyira ígéretes idő. Megnézzük, tudjuk-e alulmúlni. Csabi, a családban is van Mazda, tehát van kötődésed? Már nincs. Volt? Elmúlt. De nem azért múlt el, mert hogy nem szerettük kifejezetten, úgyhogy igen, én is azt várom tőle, hogy azért valamivel
fűszeresebb lesz, valamivel élménydúsabb lesz, mint a vetélytársa jelen esetben. Lehet, hogy van benne alulmúlja a Golfot, és nem éri el azt a minőségi szintet, vagy mit tudom én, az anyagokba. Kijelzőbe biztos? Vagy kijelzőbe kisebb, de élhetőségben én azt remélem tőle, hogy jobb, és beülsz, és van egy-két gomb, meg valami kis dizájnja. Nagyon megfeszült a gombra. Igen, mert ez mindig is mondtam, hogy ez szerintem abszolút rossz irány. Tehát értem, hogy a Tesla behozta, és divatos a nagy iPad a középkonzolon, csak ez tök veszélyes. Tehát semmi értelme. Főleg ugye minél lentebb van, nekem a Teslában az zavar, hogy ez egy álló. Igen. És hogy annyira álló, hogy ide le kell nézni. Na hát, ha lenézel, akkor már a perifériában se tűnik fel semmi, tehát vége van mindennek. Igen. Na mindegy, szóval én azt várom tőle, hogy egy picit feszesebb lesz, mint a Golf, és kicsit élménydúsabb. Játsszuk le és nézzük. Nézzük meg, hogy mit ment a 122 lovas most már. Hát majd azt mindjárt kikeresem, addig szerintem ne várjunk el. Mehetek? Mehetsz, majd mire visszajössz, megmondom. 122 lovasa. Azt hiszi, fő van írva. Van egy Mazda 3-unk, 52 125. Igen. Kéziváltós, csak mondom. Melyik kategóriában van? Egyébként szokták mondani, hogy a Mazda az csak egyszínű autót csinál, ez a Mazda piros létezik. Igen. De ez most egy újfajta Mazda piros. Tehát ez a napsütésben egész narancsos hatású. És azt gondolod, hogy ez újfajta? Biztos vagyok benne, hogy ez nem ugyanaz. Nekünk mi az? CX-5? CX-5. Az más piros volt. Az is Mazda piros volt, de az egész más volt. Az napsütésben nem ez a narancsos hatású volt. Az a baj, hogy nagyon szép szín, meg tényleg mindig ezt kommunikálják minden autójuknál, csak pont ezért szerintem egy picit talán már unalmas, meg hát nem tudsz különlegessé válni, mert túl sok szín nincs, aztán majdnem mindenki nyilván ebbe a színbe veszi. Van szürke is, igen. Legközelebb olyat hozunk, Péter, a kedvedért. Na majd ebbe is belekerül a jó 2.5-ös benzines turbó. Meg leszünk. Na halljuk! Idő 52,979. Idő 1 perc 39,964. Hát nem nagyon kell keresni, 1 másodperccel lassabb, mint a másik mint a 2019-es gyengébb X-Sky aktív? Így van. Igen. Aj. Ez fura. Igen. Lehet, hogy ezért lassabb. Mert a barátunk ott megsütött Diszkózik. a nap. Diszkózik. Hát kedves János, a 2019-es korábbi Mazdánál, amit kerestünk, annál 1 másodperccel lassabb, de van egy még korábbi evolúció, annál csak 8-tizeddel. Mi lehet az indok? Azt elfelejtettem mondani, hogy az hibrid is, valószínűleg a többlet tömeg az nem tett neki jó, de én azt érzem, hogy most valahogy nem olyan jó a tapadás a pályán, nem tudom, hogy előző körülbelül. A Golf tönkretette? Nem, hanem előtte, mert a Golf se úgy tapadt, ugye annál is azt mondtam, hogy szerintem a gumi rossz. Igen. De most ezzel is nem azt éreztem, hogy most így mindenhol, hanem ilyen kené ez is a gumi. Vagy túl meleg, vagy nem tudom, tehát hogy ez is ugye egyensúlya tök jó a kocsinak, de nem azt érzem, hogy be tudnék fordulni bárhova.
tök nagy lendülettel. Hát lehet, hogy a túlzott meleg már nem tesz annyira jót. Csabi, azért megyek, megnézem ezt a hifit. Nagyon jól szól. Tényleg. Jó. Egyébként szerintem sokkal jobb benne ülni. Mint na, látod? Mint az itt. És mint a másik. Leoltottatok, hogy milyen hülyeséget beszélek. Hát milyen gusztusos már. Nem erre gondoltam, de mindegy. Sokkal jobban tart az ülés, meg iszonyat rövid utoljára váltó. Hát az mindig is. Először elrajtoltam, beúsztam, és azt hittem, nem vette be. Yeah. És akkor, jó, hogy itt a kettes. A másikhoz képest, akkor... Hát ez mindig is ilyen volt a Mazda. Igen, de hogy az még ahhoz képest is szerintem így, ha főleg előtte egy olyat vezetsz, ami ilyen hosszú úton jár, akkor... Emlékszem régen, amikor még tesztelgettem az autókat én is, akkor sokszor mondtam, hogy bizonyos gyártóknak a mérnökeinek el kéne menni egy Mazda kereskedésbe autót venni, és megnézni, milyen egy váltó. Ez mindig arról volt híres, hogy... Pedig most így ránézve a gumiára, ez a tyúkláb mintás Bridgestone. Ezt is valami Eco Plus-ba raktad? Én nem tudom. Ebben nincs olyan. Az SP-t kikapcsolt. És akkor ez most nem Skyactiv X, hanem Skyactiv valami? Skyactiv C? Hát G ugye a normál, de ez ugye hibridnek mi? Na várja. Megfejtem. Adjunk már információt a népnek. Mi a... Skyactiv A. Itt azt írja, hogy G150. De ugye ezekre azért volt szükség, hogy beférjenek a nagyon szigorú... Hát igen. Hát meg a full villany autóra is azért volt szükség, mert szerintem egyébként azért a Mazda mérnökei, akik éveken át mondták, hogy 30 év múlva is ottomotor lesz, csak a mix miatt kötelező, hogy villanyautót gyártsanak. Hát meg ugye nagyon sokáig az a Skyactiv irányzat arra volt, hogy nem kell nekik hibrid. Így van. Most már kell. Azt mondták, hogy a benzinmotorban rejlő lehetőségeket kell tovább kihasználni, és meg lehet azt simán csinálni. Hát eltelt egy 10 év, aztán most már lett bajuk nekik is. Milyen érdekes, hogy ezzel csak mi itt európaiak szenvedünk, tehát Afrikába, Ázsiába, Amerikába ezeket a normákat hírből se ismerik. Közben történik valami? Jaj. Megy. Azért nem kommentálom, nem tudok mit mondani, mert tényleg számomra ugyanúgy, mint a Golf, csak teszi a dolgát, tehát hogy nincs mit rajta kommentálni, tehát csinálja, piros. Tényleg ugyanezt tudja. Kicsit azt mondanám, hogy ez úgy szürke, hogy piros. Ez a őszinte véleményem. Idő 52,490, összidő 1 perc 38,918. Hát, javított. Nem is keveset, de még így is fél másodpercre vagyunk az egyszerűbbik verziótól, és 3/10-re vagyunk. Hát ja, 3/10-re vagyunk az egyel korábbi Mazda 3-astól. Ő nem hallgatta a hívőt. Vívunk a Grandland X 1.6 turbóval egy körön és 2 körön is. Meg a Nissan Leaf-fel. Ja. Markánsat tudtál javítani, és most így 52.490-nél állunk. Muszáj volt. Igen, meg kell védened a becsületet. Így is rosszabb, mint a... Így is ugye még fél másodperc elmaradása van, és az egyel korábbi verzióhoz képest meg 3/10 lemaradása van. Nem olyan könnyed. Tehát szerintem is a súlyba valami
történt, tehát van ez a mild hibrid rendszer, igen, vagy valami ennek a plusz súlya, vagy valami érződik benne. Nem mozog rosszul, de egy picit olyan, mintha mindig egy kis hátizsákot azért úgy vinnél. Meg nem tudom, menet közben meg van ilyen grafikon, ugye, ami mutogatja, hogy tölti az aksit, meg minden, nem tudom, lehet, hogy beletölt egyenesbe, vagy... Tölt egy kicsit, mert hogy visszaérsz a gázhoz, érzed, hogy egyből egy picit jobban húz, de ezeknek annyira kicsi a hatása, persze, tehát hogy igazándiból ez a részterhelésnél talán feltűnik, de amikor így nagy gázzal megyünk, akkor szinte semennyit nem érzel belőle. De ha megkérdeznéd esetleg, melyiket választanám? Most nem, mert már én menet közben a te köröd alatt mondtam, hogy ez úgy szürke, hogy piros, de melyiket választanád, Csabi? Nem, hát egyértelműen én a piros irányába, és nem a színe miatt, de nekem az jobban tetszik sokkal. Kicsit feszesebb a futóműve, nem annyira billeg, nekem a belseje is jobban, az is modern, mert nagy kijelző, meg minden van, de nekem ez sokkal autóbb autó. Nekem is megkérdezem? Te melyiket választanád? Megyelenés trófiára. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, elviszem őket az árnyékba, mert kezdenek nagyon rosszul lenni. Jövő héten találkozunk, addig Insta, YouTube, Facebook. Sziasztok! Csabi 5,418 ezred másodperc alatt éri el a 60-at a Golffal. A maximális sebesség szintén tőle érkezik 104,34 km/h, ami az utcai autók közt a középmezőnybe sorolandó. Jani egyedül a maximális gyorsulási adatot birtokolja, ami 0,61 G a rajtban. Csabi maximális lassulása 0,88 G és 1,33 G-vel kanyarodik a sikánban. A második kör után a fehér aszfalton 109 km/h ér el, míg Jani csak 102-vel fordul. A 150 lóerős Mazda 3 esetében Csabi minden értéket birtokol. Jani szokásától eltérően nem teljesített jól a tesztautóval. Csabi meglepően lassabb, mint a korábbi gyengébb motoros Mazdával, amivel 108,91 km/h ért el, míg ezzel az autóval csak 106,98 km/h, de még így is megvertük ugye a Golfot. A 0-60-as idő 5,249 ezred másodperc. A maximális lassulás az egyenes végén egészen magas, 1,43 G, viszont oldalgyorsulásban nem tudta egyik pilótánk sem átlépni az 1 G-t sem. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.